Köszöntöm nézőinket, közéleti magazinunkat látják. Az európai parlamenti választás tétje, hogy erős nemzetállamok szövetsége vagy az Amerikai Egyesült Államokhoz hasonló egy központból irányított birodalom alakul-e ki Európában a következő években. Erről beszélt Kósa Lajos Szekszárdon egy lakossági fórumon. Horváth István, a térség kormánypárti országgyűlési képviselője pedig azt emelte ki, hogy már több mint 12 ezer támogató aláírást gyűjtöttek össze csak a szekszárdi választókerületben. Az Európai Uniós választásnak két tétje van. Egyrészt, hogy olyan politikusok irányítják-e majd a szövetséget a következő években, akik ellenzik és meg akarják állítani a migrációt, vagy pedig olyanok, akik támogatják azt és minél több migránst akarnak Európába hozni. Ezt mondta Kósa Lajos a Szekszárdi Fórumon. Mi abban hiszünk, hogy erős nemzetállamok szövetségéből áll az Európai Unió, de vannak, akik egyfajta birodalmat akarnak Európa Egyesült Államok, vagy Föderációs Európa néven. Mi szerintünk ezzel Magyarország rosszul járna, és a magyarok rosszul járnának. Mi azt gondoljuk, hogy egy erős ország, erős kormánya az, amely a magyar érdekeket jobban tudja képviselni, mint egy föderális Európa, ahol Brüsszelben mondják meg, hogy itt a Szekszárdon hogy kell kötözni a szőlőkarokra az indákat. Most persze képtetesen mondom, de az tessenek a szónak a szoros értelmében is venni, mert az Európai Unióban már megértünk állatvédelmi, jóléti berendezések kötelező felszerelésének a vitáját, a lengyel kígyó borka hajrászögéről szóló vitát, hogy az mennyire hajolhat, illetve a HACCP rendszer kötelező bevezetésének a kérdését, ami mind-mind azt mutatta, hogy ez a brüsszeli szemlélet ez nem nagyon törődik azzal, hogy itt konkrétan Szekszárdon, vagy Somogyban, vagy éppen a Hajdúságban hogy élnek az emberek, mint élnek, mit akarnak, jó-e az nekik, vagy egyáltalán van-e arra lehetőségük, hogy mindazt, amit tőlük megkövetelnek, azt teljesítsék, ha egyáltalán van ennek értelme. A Fidesz országgyűlési képviselője és a Parlament Honvédelmi és Rendészeti Bizottságának elnöke szerint az Európai Uniónak erős országok szövetségéből kell állnia, nem pedig az Amerikai Egyesült Államokhoz hasonló egy központból irányított laza szövetséges államokból. Mi egy erős Magyarország, erős magyar kormány és erős nemzetek szövetségén alapul Európát képzelünk el, olyat, amely megvédi az embereket a migrációtól és nem támogatja a migrációt, hanem ellenzi azt. Horváth István, a szekszárdi választókerület kormánypárti országgyűlési képviselője azt mondta, hogy a Fidesz és a KDNP aktivistái április 6-a óta csak a szekszárdi választókerületben már több mint 12 ezer támogató aláírás gyűjtöttek össze. Ez nagyjából megfelel az elvárásainknak, de minden héten ez gyakorlatilag növekszik. Mi úgy érezzük, hogy nagy az érdeklődés. Egy kicsit először féltünk a támogatás intenzitásától, hiszen akkor tavasz vannak itt a választókerületben Szekszárdon az emberek, elsősorban nem aláírásokat gyűjtenek, hanem szőlőbe mennek és készülnek majd a későbbi szüretre, illetve kertészkednek, de azt kell, hogy mondani, hogy az emberek komolyan veszik a választásokat, érződik azt, hogy a választópolgárok érzik, hogy tétje van az Európai Uniós választásoknak, és én reménykedem, mint ahogy eddig is megfelelő részvétel lesz, és a Fidesz-KDNP megfelelő súlya minél több szavazatot fog tudni kapni. Ács Rezső Szekszárd polgármestere azt emelte ki, hogy korábban Tolna megyében több alkalommal fogtak már el migránsokat, például Bátaszék térségében az M6-os autópályán. Ezért az itt élők nagyon is valós veszélynek érzik az illegális bevándorlást. A szekszárdiak pontosan érzik azt, hogy amennyiben az Európai Uniós választásokon többségbe kerül a Fidesz-KDNP, még pedig így lesz természetesen, akkor azt gondolom megteremtődnek azok a feltételek, amelyek a város biztonságában és a város biztonság jövőjében meghatározóak lesznek, és megteremtjük azt a lehetőséget itt Szekszárdon, hogy az emberek azzal foglalkozzanak, amivel szeretnek, mert a későbbiekben biztonságban tudják a családjukat, a gyereküket, és biztonságban végezik a munkájukat. Én azt gondolom, hogy ez az Európai Uniós választása település szempontjából arról szól, hogy oda megyünk, szavazunk, és megteremtjük-e annak a feltételeit, hogy a következő években, sőt, ez ugye, ahogy elmondtam múltkor, és nem 5 évről szó, szerintem ez egy sokkal hosszabb távú döntés most ebben az esetben, ami kiap majd a következő generációk életére is. Az európai parlamenti választást május 26-án tartják. Ősszel kezdődik a 4,1 milliárd forintból elkészülő szekszárdi tudásközpont építése. A kétszintes, 5700 négyzetméteres épületbe költözik majd a megyei könyvtár és a levéltár is. A fejlesztés a Modern Városok program részeként valósul meg.
Két hatalmas tábla hirdeti, hogy ezen a most még gazos területen építik meg a szexuális tudásközpontot. A tudásközpont megépítésére a Modern Városok Program keretében kaptuk lehetőséget Magyarország kormányától még 2016-ban. Ez tulajdonképpen nem jelent mást, mint a könyvtár jelenleg 4 épületében működő funkcióinak az egy helyszínre töltő összeköltöztetése, illetve hasonlóan a könyvtárhoz. A levéltár is 4 helyszínen dolgozik jelenleg, azt is szeretnénk egy épületbe költöztetni, és olyan épületet megépíteni itt a tudásközpont címszó alatt, amely legalább 15-20 évre előre kiszolgálja majd a könyvtári igényeket, illetve a levéltári igényeket is. A Modern Városok Program 4,1 milliárd forintos támogatásának köszönhetően az 5700 négyzetméter alapterületű épületegyüttesben kap helyet a most még 4-4 épületben működő megyei könyvtár és a levéltár, de előadó, oktató, kiállító termeket és relaxációs szobát is építenek. Ezen kívül 62 parkolóhelyet alakítanak ki az épület együttes körül. Ebből 2400 négyzetméter lesz a könyvtár, 1500 négyzetméter lesz a közösségi tér, és 1700 négyzetméter lesz tulajdonképpen a levéltári épület. Csak érdekességét hadd mondjam el, összesen a 4 épületében a könyvtárnak 364 000 kötet van, ez kerül most ide egy helyszínre összevonásra, illetve a levéltárnak kb. 13 000 folyométer iratanyaga van, amelyik kutatható. Én azt gondolom, hogy ezzel a fejlesztéssel egyrészt városképi szempontból is egy lényegesebb lépünk előre, hiszen a mögöttem jelenleg található gazos terület helyén fog megépülni az ingatlan, és egy új városképet hoz majd ide a vasúti átkelővel szemben. És én azt gondolom, hogy azzal, hogy új közösségi telek jönnek létre itt a fiatalok számára, az ő igényeiknek is szeretnénk megfelelni azzal, hogy itt lesz lehetőség beszélgetni, akár nem is kell fogyasztani, csak egyszer jól érzik magukat, és újabb kiállított teleket, újabb programoknak alkalmas teleket tudunk itt majd megvalósítani, és bízom benne, hogy ez újra vonzóvá teszi a könyvtárat, esetleg a fiatalok számára a levéltári kutatást is vonzóvá tudja tenni, és sokan fognak ellátogatni ide, és újra visszakerül a könyvtár oda, ahol volt néhány évtizeddel ezelőtt. Tehát a tervek tavaly elkészültek gyakorlatilag, az ősz elejére, azóta folyamatos egyeztetés zajlott az intézmények, intézetek vezetőivel, és tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy az összes igényüknek meg tudtunk felelni, lezárult a tervezés, megvan az építési engedélyünk, tehát tulajdonképpen maga a közbeszerzési eljárás elindítható. A kétszintes pincével is rendelkező tudásközpontot úgy tervezték meg, hogy azt akár évtizedek múlva is úgy lehessen átalakítani, hogy hatékonyan szolgálja ki az akkori kor igényeit. Vannak előrejelzések, meg gondolhatunk trendekre, de biztosan senki nem tudja. Egyet tudunk biztosan, hogyha olyan épületet terveztünk, olyan épület készül ide könyvtárként, ahol a jövő rugalmas kiszolgálásának a lehetősége megvan, akkor ez ilyen. Ez az épület úgy készül el, hogy a könyvtári terekben nincsenek falak, hanem bútorzat, a berendezés tagolja a területet. Tehát, hogyha a jövőben az a fajta elképzelés alakul ki, hogy nem így és nem ilyen módon van szükség a könyvtári terek használatára, akkor alkalmasak legyünk arra, hogy viszonylag könnyen építészeti beavatkozás nélkül újra tervezhető legyen. A szexádi tudásközpont építése a tervek szerint ősszel kezdődhet el, az épület átadását pedig 2021-re tervezik. A munkálatok addig végig online nyomon követhetőek a www.tudásközpontszexad.hu internetes címen. Paks 2 Akadémia néven képzési együttműködés jön létre az új atomerőművi blokkok kivitelezéséért felelős projekttársaság, azaz a Paks 2 ZRT és 6 egyetem között. A Paks 2 Akadémia program keretében szeptembertől vehetnek részt az érdeklődők az alapképzésre épülő atomerőművi üzemeltetési szakmérnök megnevezésű szakirányú képzésben. A Pécsi Tudományegyetem is a leendő képzőintézmények között szerepel, az erről szóló támogatási szerződés aláírására május 13-án került sor. Atomerőművi üzemeltetési szakmérnök képzés indul ősztől 6 magyar egyetemen. A Paks 2 Akadémia elnevezésű program keretében az egyetemek a Paks 2 Atomerőmű ZRT támogatásával indítják el a szakirányú továbbképzési szakot, ami ennek köszönhetően a hallgatók számára ingyenes. A képzés indítása kapcsán Paks 2 Akadémia néven képzési együttműködés jön létre az atomerőművi blokkok kivitelezésért felelős projekttársaság, azaz a Paks 2 Atomerőmű ZRT és 6 egyetem között. Az első ilyen megállapodást a Pécsi Tudományegyetemmel kötötték meg. Dr. Miseta Attila rektor emlékeztetett rá, hogy a Paks 2 projektért felelős miniszterrel, Süli Jánossal nem sokkal korábban írtak alá keretmegállapodást, aminek egy fontos eleme a mostani szakirányú továbbképzés. Én nagyon bízom abban, hogy ez egy sikeres együttműködésnek a kezdete,
el kell mondjam azt is, hogy az ország a 21. században megvalósuló valószínűleg legnagyobb beruházásának, de mindenképpen egyik legnagyobb beruházásának kivitelezéséhez olyan mértékű összefogásra van szükség, amelyben mindenkinek jut szerep, és én bízom abban, hogy ezt kordiális, jó együttműködésben tudjuk ezt a feladatot végrehajtani. A Pécsi Tudományegyetem rektora kitért arra is, hogy egyetemükön a hallgatói létszám emelkedik, a műszaki szakok iránt érezhetően növekszik az érdeklődés. Az oktatásba éppen ezért az egyetem saját előadói mellett bevonják az érintett területek szakembereit is. A hallgatói létszám az elmúlt 10 évben folyamatosan emelkedett, a műszaki karunkon is az utóbbi években jelentős, nem csekély mértékben külföldi hallgatók érdeklődésének betudható létszámnövekedés volt, tehát az oktatói leterhelés nem kicsi. Azt az utat, módot választjuk, hogy a térségben levő vállalatok, gyárak, üzemek, oktatói munkatársait kívánjuk alkalmazni gyakorlati oktatási célokra, természetesen a megfelelő kurikulumoknak megfelelően. Ahogyan azt említettem, a képzések nem feltétlenül lesznek ugyanazok, hiszen mindegyik intézménynek részben mások az erősségei, máshol vannak többletkapacitásai. Ennek megfelelően a megrendelő igényének megfelelően osztjuk fel a területet. A Paks 2 Akadémia indításának előkészületei, ahogy a PTM műszaki és informatikai karának dékánja, dr. Medvegy Gabriella is kiemelte, hónapokkal korábban megkezdődtek. Rendkívül innovatívnak, korszerűnek tartottuk azt a módszert, ahogyan a Paks 2 Akadémia közelített ahhoz, hogy egy tulajdonképpen a résztvevő műszaki képzőhelyek különös erősségeit magába szívó szakmérnöki képzést alakítson ki. Tehát egyedülálló, szerintem Magyarországon nem történt még ilyen, amikor 6 egyetem, ez esetben 6 műszaki képzőhely fogott össze, és mindenki a saját profiljából a leginkább erős tartalmakat kiválogatva, a műszaki egyetem vezényletével egy szakmérnöki képzést épített fel, nem mellesleg a Paks 2 Akadémia folyamatos validálásával. A Paks 2 ZRT a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemmel, a Pécsi Tudományegyetemmel, a Debreceni Egyetemmel, a Pannon Egyetemmel, a Miskolci Egyetemmel és a Dunaújvárosi Egyetemmel együttműködésben dolgozta ki a tananyagot. A 6 egyetem a Paks 2 ZRT anyagi támogatása mellett indítja el az atomerőművi üzemeltetési szakmérnök szakirányú továbbképzési szakot a Paks 2 Akadémia keretében. A képzés ennek köszönhetően a hallgatók számára térítésmentes. Az együttműködési megállapodást a Paks 2 ZRT képviselő cseletében Lenkei István vezérigazgató és Mitler István kommunikációs igazgató, a PTR részéről professzor dr. Miseta Attila rektor és Jenei Zoltán kancellár írta alá. Fő cél az az, hogy akik itt megkapják a képzést, utána gondolják úgy, hogy jöjjenek hozzánk, mi pedig tárt karokkal fogjuk őket várni. Fogalmazott Lenkei István vezérigazgató, azt mondta, az ősszel induló képzést elvégezve az egyetemekről olyan szakemberek kerülnek ki, akik nagyon jó eséllyel nyerhetnek felvételt a Paks 2 ZRT-hez. Mindazon fiatal szakemberek, akik úgy gondolják, hogy nekik hosszú távú szakmai céljaik vannak, és a munkahely is olyan legyen, amelyik stabil, biztonságos, az ő számukra javaslom elsősorban ezt a képzést, mert ezt követően, hogyha eljönnek hozzánk dolgozni, akkor most nem csak az építkezésben, hanem az azt követő 60 évben, erre az időre 60 évre van tervezve az erőmű, és üzemi hosszabbítás természetesen elképzelhető még itt is. Erre az időre egy stabil, megbízható szakmát és szakmai műhelyt és munkahelyet fognak találni. A jól képzett szakemberek iránt mindenhol nagy a kereslet, így van ez a nukleáris iparban is. A Paks 2 ZRT számára nagyon fontos a magasan képzett munkaerő, éppen ezért hívta életre a projekttársaság a Paks 2 Akadémiát, amely színvonalas képzési programot kínál az egyetemi hallgatóknak. Az atomerőművi üzemeltetési szakmérnök képzést elvégző szakemberek megalapozhatják jövőjüket egy olyan iparágban, amely a következő évtizedekben kiemelt szerepet tölt be, úgy a hazai, mint a nemzetközi energiaszektorban. Részletezte Lenkei István. Bízom benne, hogy sokan fognak jelentkezni a Paks 2 Akadémiára, és közülük minél többen a kollégáink lesznek majd, tette hozzá a Paks 2 Atomerőmű ZRT vezérigazgatója.
Mitler István kommunikációs igazgató hozzáfűzte, hogy a szakirányú továbbképzés két fél éve alatt a hallgatók alapszintű ismeretekkel gazdagodhatnak az atomerőmű technológiai részleteiről, az üzemeltetés folyamatáról, a nukleáris biztonság alapjairól, az atomerőmű biztonságos működéséről, azaz gyakorlati tudásra tehetnek szert az energiaipar érintett szegmenséből. Ez egy két fél éves képzés lesz Magyarország 6 egyetemén. Fontos, hogy a 6 legfontosabb tudományegyetem az, aki gyakorlatilag bekapcsolódott ebbe a képzésbe. De nem csak a képzésbe kapcsolódnak be, hanem ezt megelőzően volt egy tananyagfejlesztés. A tananyagot az gyakorlatilag a Paks 2 projekttársaságnak a munkatársai és a 6 egyetemnek az oktatói közösen állították össze. Ez a képzés ez év őszén indulhat el, az egyetemek hirdetik meg a saját felületükön keresztül. Feltétele a jelentkezésnek, hogy már mérnöki végzettséggel, alap- vagy mesterképzéssel kell rendelkezniük. Ez gyakorlatilag egy levelező képzés jelent. Bízunk benne, hogy nagyon sokan fognak jelentkezni a képzésre, és abban is bízunk, hogy ez csak az első év, hogy olyan nagy sikere lesz, hogy a következő években is meg tudjuk ezt majd hirdetni. A képzést sikerrel befejezők jó eséllyel számíthatnak stabil munkahelyre, hosszú távú szakmai pályafutásra, köszönhetően annak, hogy nem csak az új blokkok létesítésekor, hanem azok üzemeltetése során is számít a szakemberekre a Paks 2 Atomerőmű ZRT. Az új blokk tervezett üzemideje pedig, mint Mitler István is aláhúzta, 60 év. A szakemberigény kielégítése érdekében induló Paks 2 Akadémia program keretében a közeljövőben a Paks 2 Atomerőmű ZRT együttműködési megállapodást köt a többi érintett egyetemmel, azaz a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemmel, a Debreceni Egyetemmel, a Pannon Egyetemmel, a Miskolci Egyetemmel és a Dunaújvárosi Egyetemmel. A 2019 őszén induló szakirányú továbbképzésre a választott intézmény felvételi rendje szerint lehet jelentkezni. A program és a jelentkezés részlete a csatlakozó intézmény honlapján találhatók meg, de a Paks 2 Akadémia iránt érdeklődők további információhoz juthatnak a paks2.hu weboldalon is. Szeretett Híd Kárpát-medencei Református Önkéntes Napok, ez a neve annak az országos önkéntes programnak, amit a Magyar Református Szeretett Szolgálat hívott életre 10 évvel ezelőtt. A programhoz a szekszárdi gyülekezet is csatlakozott, és csak úgy, mint az elmúlt években, szorgos munkával rendbe rakták a református egyházi épületeket. Azt mondják, örömmel segítenek, hiszen ez is egy alkalom az együttlétre. Minden évvel összefogunk aztán, amit kell megtenni. Borda Károlynél már hajnalba felkelt, hogy friss, ropogós sóskiflit készítsen, és azzal lepje meg önkéntes társait, akik vele együtt részt vettek a Szeretett Híd elnevezésű országos református önkéntes napokon. Évek óta összetart a gyülekezet, és mikor milyen munkánk van, akkor jövünk és megtesszük, amit lehet. Szoktunk süteményt sütni, aztán amikor lehet, akkor szoktak főzni adományból azt is, és itt megvan vendégelve a nép, amikor végeznek a munkákkal. Én 4:30-kor keltem, és nekiálltam ezt a finom kiflit megsütni, és megfeleztem felit a gyülekezeti házhoz, küldtem a felit, meg idehoztam. Itt a nagy takarítás folyik majd, ezt a filagóriát tesszük rendbe, és vannak fogasok, amiket le kell majd festeni, aztán utána megyünk a kertbe, ha lesz rá idő, meg föl a templomtoronyba van egy kis szoba, amit rendbe kell tenni, ahol majd kiállítás fog nyílani, amikor elkészül. És miközben leszették a pókhálót és kitakarították a templom kertben álló helységet, egy másik csoport lelkesen pucolta az ablakot és lomtalanított a gyülekezeti házban. Már előző este megkezdődött a munka, mondja Szabó Gézáné, aki minden évben részt vesz ezen a programon. Mert este elvittük a függönyöket, kimostuk, kivasaltuk, hát megpucoljuk az ablakokat, ott a gyülekezeti teremben is kiporszívózunk, fölmosunk, amit tudunk. Ez a nők feladata. Együtt dolgozunk, csináljuk, és akkor együtt vagyunk a gyülekezeti tagokkal. Nagyon szeretünk együtt lenni. Thank you.
A református egyháznak van országszerte egy ilyen programja, amit Szeretet hídnak neveznek. Ilyenkor megpróbálunk olyan munkákkal szolgálni a közösségek felé, amelyekben megmutatkozik az a szeretet, amit más az Istentől kaptuk. Most a mai napon elsőrenden a saját területünkön munkálkodunk. Itt látják is, hogy bontásra kerül az egyik már régen életveszélyessé vált épület részünk, és ebből próbálunk később majd egy olyan közösségi teret kialakítani az egész épületből, ami utána tovább a szeretet továbbadását tudja szolgálni. A holnapi napon pedig konkrétabban még inkább a város felé lépünk. A templom, az ifjúsági házunk, a parókia előtti utca részt fogjuk rendbetenni. Körülbelül mennyien vesznek ebben részt? Hát, hogyha figyelembe vesszük, hogy most elosztottuk a Szeretet hidat több napra, pont amiatt, hogy a munkaerő gazdagsága ne zavarja egymást az előrehaladásban, én úgy gondolom, hogy egy olyan 70-80 főre lehet számítani. A Szeretet híd elnevezésű önkéntes napokat 2009-ben hívta életre a Magyar Református Szeretet Szolgálat. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!